két képviselőjét halljuk majd, és választ arra a gyakran hallott elméletre, hogy az a gyógyszer, ami mindenre jó, az igazából nem jó semmire. Hogy ez valóban így van-e, Kendi Hanna, ajurvéda szakember válaszolja meg, a kiváló minőségű ajurvédikus gyógynövényeket pedig Sebestyén Tímea, a Prana Garden alapítója és tulajdonosa mutatja be. Nagyon szépen köszönöm. Az én nevem Kendi Hanna, és én fogok az ajurvéda részről beszélni. Ajurvéda terapeuta és tanácsadó vagyok. A Pécsi Tudományegyetemnek az egészségtudományi doktori karának vagyok a hallgatója jelenleg, és ebben az előadásban már nagyon rövid az idő, ezért röviden szeretném az ajurvédát, mint gyógyítórendszert picit bemutatni, és utána azt szeretném megmutatni, hogy hogyan lehetséges az, hogy az ajurvédában használt, és egyébként más gyógynövények is, amiről itt az előbbiekben hallottunk, például a gyógygombák, azok tipikusan ilyenek, hogy amikor valaki rákeres ezekre a gyógynövényekre, azt látja, hogy erre is tudjuk adni, meg arra is, meg amarra is, ezek nagyon-nagyon távol állnak egymástól ezektől a témák, és ezért én nagyon sokszor hallottam már azt a kritikát vagy megjegyzést, hogy azok a készítmények, amik mindenre jók, azok tulajdonképpen nem jók semmire. És szeretném megmutatni, hogy ez miért nem így van. Ez eddig működött. A végére ugrottunk. Oké, most jó. Oké. Szóval, nagyon röviden az ajurvédáról, bár azt gondolom, hogy itt azért nagyon sokan tudják, hogy miről van szó. Van néhány kollega is, akit ismerek, és a beszélgetésekből is kiderült, hogy sokan tudják, mi az az ajurvéda, hál' Istennek. Egy holisztikus szemléletmód, ez most nagyon divatos, mindenre azt mondja, hogy holisztikus. Az ajurvéda az én hitem szerint valóban egy nagyon-nagyon átfogó olyan tradicionális orvostudomány, ami azon kívül, hogy egy nagyon jelentős klinikai és gyakorlati háttérrel, szakmai nyelvvel és mindennel rendelkezik ahhoz, hogy tudománynak hívjuk, azon kívül nem csak a tudományos háttérrel, hanem spirituális, filozófiai háttérrel is rendelkezik, ettől lesz az én hitem szerint holisztikus. Azt mondja, hogy nem csak a testtel foglalkozunk, hanem a szellemmel, a lélekkel is. Ezt is nagyon sokat halljuk mostanában. Úgy határozza meg az életet, mint a test, az elme és a kozmikus tudatban található szellem kapcsolatát. Egyébként, ami személy szerint nekem nagyon szimpatikus az ajurvédában, és itt ki is emeltem, hogy iránymutatás, nem szabály. Az ajurvéda azért tud az integratív medicinában nagyon könnyen helyet foglalni, mert nem zár ki semmit. Elfogadja bizonyos más területek, akár a modern medicina működését is, és megpróbálja megfelelő helyen használni. Tehát tudomásul veszi, hogy más szisztémák is vannak, és azt be is építi a működésében. Egyébként az öt őselem tanára épül az ajurvéda. Az öt őselem, ez az egyik védikus filozófiai rendszer, a Vaiséshikának az alapjából merítkezik, amivel úgy határozza meg azt a kilenc anyagból azt az ötöt, ami felépít minket és a környezetünket is. És ez az éter, a levegő, a tűz, a víz és a föld, és ezekből vezeti le azt a három dósát, ami az ajurvédának az a tipizálási rendszere, amivel bekategorizál minket, embereket is, meg egyéb sok minden mást is, ami felépíti a fizikai világot. Ez könnyűvé teszi, hogy előre vetítsünk akár bizonyos betegségeknek a meglétét, vagy hogy könnyebb legyen a tipizálás alapján életmódot, étrendet javasolni. És azt mondja, hogy az ajurvéda szerint az egészség az anyagcsere körül forog. Ez egy folyamatos anyagcsere, ami zajlik köztünk és a környezetünk között, illetve ez a környezettől egy belső környezetre vonatkoztatott, és ugyanez fordítva is igaz az anyagcsere rendszer. Hogyha ez a rendszer egyensúlyban van, akkor egészségesek vagyunk, ha pedig az egyensúly megborul, akkor különböző betegségekkel fogunk szembesülni. Ugye ez az előbb említett úgynevezett tridósa elmélet, ami a három dósatípus,
ezek a pitta, a váta és a kapha, ezekben most nem szeretnék belemenni, mert nagyon kevés ehhez az idő. De ami nagyon fontos, és itt külön kiemeltem, hogy az ajurvéda az nem egy lineáris módon gondolkozik, hanem egy hálózatos módon gondolkozik. Hát nem feltétlenül úgy vezeti le például a betegségek megjelenését, mint ahogy mondjuk a modern medicina, hanem egy sokkal összetettebb összefüggésrendszerben. És azt mondja, hogy az egészség, vagy a homeosztázis akkor van rendben, hogyha a testet felépítő szövetek rendben működnek, ez nagyon sok minden kell, úgy hívja, hogy dátuszámja. Ez egy szanszkrit kifejezés, mert az ajurvédának a szanszkrit a szakmai nyelve. Ez azt jelenti, hogy a dátuk egyensúlyban vannak, vagyis az a 7 szövet, ami felépíti a testünket, az egyensúlyban van. Amikor megszületünk, akkor elvileg a számunkra ideális dósatípus jön létre, akkor is, ha adott esetben az, mondjuk a mi megítélésünk szerint nem ideális, de ugye az ajurvéda egy filozófiai rendszerre épül, tehát azt mondja, hogy az erre az életre való karmánknak megfelelő összetétellel, dósatípussal születünk, és ezt prakritinek hívja. Mindig ehhez térünk vissza, amikor terápiát csinálunk. És most a másik irányba léptem. És hogy ezt az egyensúlyt hogyan tartja fönn, ennek egyrészt mai, szóval azt mondom, hogy az életmód, medicina az egy nagyon-nagyon fontos terület az ajurvédában, tehát az étrend, a napi rend, és természetesen vannak terápiás eljárások is. Ezek is rendkívül összetettek, nagyon sokféle terápiás eljárás van az ajurvédában. Ezek közül én most a gyógynövényekről szeretnék beszélni, és elsősorban azért szeretnék a gyógynövényekről beszélni, mert ahogy az elején elmondtam, nagyon sok olyan gyógynövény van, amiről azt szoktuk hallani, hogy hát ez teljesen kizárt, hogy ez mindenre jó, ez jó a pajzsmirigyemre is, meg kiegészítő daganatterápiában is tudom alkalmazni. Tipikusan ilyen egyébként az ashwagandha, most nagyon nagy örömömre a csapból is ashwagandha folyik. Láttam a National Geographicon is egy cikk megjelent, meg millió tudományos cikk van, hogy mi mindent csinál. És én igazából azt szeretném megmutatni, hogy ez hogyan lehetséges. És találtam erre egy tanulmányt, illetve nem én találtam a tanulmányt, hanem Szalka Iván tanár úr, akitől a Miskolci Egyetemen volt szerencsém ajurvédát tanulni, és átvettem tőle ezt a tanulmányt, mert nem maga a tanulmány ennek a lényege, hanem az, hogy meg lehet belőle érteni, hogy hogyan működik egy gyógynövény, hogy miért annyira összetett. És akik ezt a tanulmányt készítették, ők a proteomika nevű tudományággal foglalkoztak, ez a testben lévő fehérjéket vizsgálja. Az a célja, hogy nem csak lokalizálja, hanem a működését, a funkcióját is megértse ezeknek a proteineknek, amik egyébként felépítik a testünket. És van itt egy nagyon bonyolult ábra, amit valószínűleg már a harmadik sortól nem lát senki, de nem is ez benne a lényeg, hanem az, hogy ezzel a tanulmánnyal és ezzel az ábrával lehet megérteni azt, hogy miért működnek a gyógynövények ilyen összetetten. Lehetne bármi a gyógynövény, itt most jelen esetben ez a piperlongum, ami gyógynövényünk, ezt egyébként az ajurvéd előszeretettel használja kiegészítésként a különböző gyógyszerekben. Ilyen gyógyszer, mikor említek, akkor gyógynövényre gondolok, hogy az ajurvéda nem használ kémiai szereket. Szóval a piperlongum, vagy magyarul a hosszú bors, amit szeretünk beletenni más gyógynövények, például a kurkumin szenzációsan szívódik fel, hogyha ezt a gyógynövényt hozzátesszük. De most ez a kísérlet, hogy ez a tanulmány ezt önmagában vizsgálta, és az a lényege ennek az ábrának, hogy azt mutatja meg, hogy van nekünk ez a gyógynövényünk, aminek az összetevői a fitokemikáliák, amiből itt szám szerint 159 van, ez ezen a kék mezőn látjuk, ezen a kék sávon, és ezek a kémiai anyagok, ezek összefüggésben lesznek ezekkel a betegségekkel, amit itt is látunk. Itt nem számít, hogy mik a betegségek, és igazából a gyógynövény sem feltétlenül számít, hanem az számít, hogy mi történik. És itt már az előző előadásokból láttuk, hogy ezek nagyon-nagyon összetett biokémiai folyamatok, amiben szintén most itt nem fogunk belemenni.
A lényeg az, hogy van nekünk 159 fitokemikáliánk, ebből 20 az, amit konkrétan vizsgáltak, és ebből 7 olyan, amit a Food and Drug Administration is elfogad, az nagy szó, és azt mondják, hogy összefüggésben van valamilyen betegségnek a gyógyítása, vagy felhasználható gyógyszer célként. És a piros sávban pedig azt látjuk, hogy milyen fehérje kapcsolatokon keresztül éri el ezt a 27 gyógynövény, illetve betegség célpontot. Tehát itt azt látszik, hogy vannak kémiai anyagjaink a piperlongumban, azok fognak kapcsolódni ilyen bonyolult módon, és ennyiféle proteinnel, ami a szervezetünkben található. És ezek a proteinek közvetlen összefüggésben vannak ezekkel a betegségekkel. Vagyis az egyetlen egy kis gyógynövényünk, ami hangsúlyozom, hogy nem a legerőteljesebb gyógynövény az ajurvédában, az ezt csinálja. 27 betegséggel kapcsolódik. Nagyon szívesen bárkinek megmutatom ezt a tanulmányt, aki itt van a forrás egyébként, nem tudom, hogy ez elérhető lesz-e. Szerintem nagyon hasznos, és nem a tartalma miatt, hanem amiatt, hogy mi derül ki ebből. Mert ebből a tanulmányból az derül ki, és ez igazából az benne a fantasztikus, hogy utána bármilyen más gyógynövényen is megcsinálhatjuk ezt a kísérletet, és kiderül majd belőle, hogy amikor bekerül ez a hatóanyag a szervezetbe, akkor hányféle betegségre lesz hatással, és akkor ez, itt 20 gyógynövényszerű fitokémikáliáról van szó, és a hatóanyagnak az úgynevezett multitargeting képességére hívja föl a figyelmet. Más gyógynövényeknél, ha ezt elvégezzük, akkor az lesz a különbség, hogy van például az előbb említett asvagandánk, amiben több ezer hatóanyag van, vannak köztük olyanok is, amiket nem is ismerünk még, de csak amikor erre rákerestem, hogy ezt a diasort összetegyem, akkor 80 olyan hatóanyagot találtam, amire konkrét klinikai tanulmány van a PubMed-en. Ez azt jelenti, hogy az előző 20-nál, tehát amikor az előző anyagot néztük, akkor itt láttuk, hogy itt 20 olyan hatóanyag van, amiről tudjuk, hogy fog fehérje célpontokkal kapcsolódni, amik fognak gyógyítani valamilyen betegséget. Az asvagandánál pedig 80, tehát 4-szer annyi hatóanyag van, és ezeknek az összetevői rendkívül összetettek, nagyon sok mindenre hatnak. Azt is a teljesség igénye nélkül megpróbáltam feltérképezni, hogy milyen olyan gyógyszerek vannak, amik kiválthatók, vagy hogy milyen betegségekre lesz hatással. Én a magam részéről egyébként pajzsmirigy alulműködés esetében daganat kiegészítő terápiájában, és nagyon sok neurodegeneratív betegség esetén szoktam javasolni a hozzám fordulóknak, de egyébként ezen kívül gyulladásos betegségeknél, oszteoporózisnál, stresszt okozta gyomorfekély. Most azokat mondom, ahol konkrétan volt kísérlet a hatóanyagra, és bebizonyosodott, hogy szignifikáns hatással volt egy adott betegségre. Idegrendszert érintő betegségek esetén nagyon sok minden, rengeteg tanulmány van, de egyébként fizikai teljesítőképes sportolóknál vizsgálták, alvás problémáknál vizsgálták, és DNS károsodást védő hatása is van. És van még egy fontos dolog, ami miatt ketten tartjuk ezt az előadást, az pedig az, hogy az előbb már láthattuk és bebizonyosodott, hogy nagyon jók ezek a hatóanyagok, de egyáltalán nem mindegy, hogy ez hogy kerül be a szervezetbe, milyen formában, hogy van kivonatolva, felszívódik, nem szívódik. És ahhoz, hogy ez megtörténjen, ahhoz nagyon jó minőségűnek kell lenni, tehát egyáltalán nem mindegy, hogy honnan szerezzük be például az asvagandánkat, ahhoz, hogy ezeket a gyógyszer célokat, vagy ezeket a betegségeket elérjük vele. És ebben én a Prana Garden találtam partnernek, most már azt mondtam, hogy baráti kapcsolat van köztünk az alapítóval, Sebestyén Tímeával, ami miatt ez nagyon fontos, hogy van olyan elérhető készítvény, ahol tényleg abba a formába kerül be a gyógynövény,
ahogy ez eléri a hatását, és akkor most ezen a ponton szeretném átadni, nagyon nem akart beszélni, de kierőszakoltam belőle. No. Oké. Először is nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek önökkel. Sebestyén Tímának hívnak, a Prana Gardennek az alapító, illetve a tulajdonosa vagyok. Alapvetően úgymond én laikusként és vállalkozóként jöttem. Nincs semmilyen olyan tudásom, ami a gyógynövényekhez kapcsolna, viszont ami nagyon fontos, hogy hiszek az erejükbe. Ma már egyre többet képzem magam annak irányába, hogy teljes értékű tudással legyek. Viszont ami nagyon fontos, hogy amikor megismerkedtem legelsőképpen egy adaptogén gyógynövénye, ami nem más egyébként az ashwagandha, hogy miért is fogant meg a márka, és miért fogant meg az a dolog bennem, hogy megalapítsam ezt a márkát, amiatt történt, mert én is ugyanazokkal a problémákkal küzdök, mint azt hiszem itt sokan mások. Tehát a mindennapi stressz érint, emésztési problémák, vagy egyáltalán annyi, hogy a kor előre haladását elfogadjam, és tudjam ezt kezelni. Ezért alapítottam meg a márkát, és olyan szakembereket hívtam magam mellé, mind Magyarországon, mind pedig Indiában, akik dinasztiális orvoscsaládoknak a tagjai, illetve hisznek a gyógynövények erejében, nagyon komoly szakértői tudással rendelkeznek, és számomra nagyon fontos, hogy olyan alapanyagokkal dolgozzunk, ami az emberek számára az egészséget jelenti. A célunk a márkánkkal az, hogy a gyógynövényekkel megszerzett tudást folyamatosan kibővítsük, és olyan alapanyagokat hozzunk a magyar embereknek is úgymond a tudatába, ami által az egészségüket, a testi-lelki egyensúlyokat vissza tudják nyerni, és a mindennapi életünkben ezeket a gyógynövényeket, adaptogéneket, féladaptogéneket, non-tropikum szereket visszahozzuk, és rájönnek az emberek arra, hogy ez itt van előttünk nagyon régóta, több ezer éve. És az addiktív szerek helyett, vagy minden olyan dolog helyett, ami esetleg elkerülhető, vagy nem feltétlen elsőképpen ahhoz kell nyúlnunk, alkalmazzuk ezeket a szereket. Tehát a célom egyáltalán az, hogy minden olyan embert tájékoztassunk, aki nyitott a természetes dolgok irányába, és mind a stressz, mind pedig a környezeti hatásokkal szemben szeretnének olyan természetes módokat alkalmazni, ami megőrzi mind a testi, mind a lelki, mind pedig a szellemi egyensúlyunkat. Alapvetően a szlogenünk az, hogy élj a gyógynövények erejével, és én mindenkinek szeretném felhívni a figyelmét arra, hogy nyissanak a természetes megoldások fele, keressék a minőséget, és használjanak olyan természetes gyógynövényeket, amik a szervezetünket építik, és tesznek azért, hogy a mindennapjainkat jól tudjuk megélni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettem önökkel.